Sziasztok, én Csabi vagyok, és itt van velem Bajnok. Sziasztok! És ma a Empire Craftnak a Survival World második szerverén fogunk játszani. Ja. Szóval. Na. Ó. Hallod, vegyél ki magadnak szettet. Ja, azt. Oké. Na várjál, és megmutatom a házunkat akkor, arra lefelé van a bánya, azt elárulom. Na várjál, szerint. Gagyi. Van TNT-k. Hey! Mit keresel? A dia. A Zoli elvitt. Nem, itt van nála. Várjál, én találtam egyet a chestbe, tessék, ideadom. De nem az, a dia! Nem dia de mi? Hanem? Hát dia! Volt feldolgozva egy 25. Na mindegy. Valószínűleg a Zoli barátunknál van, ő is velünk játszik. Ez itt a pöcsöm, akar lenni. Ja igen, és még várható Team Fortress videó is, meg várható még tanki videó is, és még várható Mesterem C Kit PvP videó is. Ja. De mi ez a lúz? Fúj, de akad el most, mi ez a... A Zoli! Náj, de hülye. Cseszekszik állandóan. Na, akkor mit csinálunk? Menjünk le bányászni? Ne, először menjünk el harcolni. Hova? Ember. Várjál, kéne kaja, várjál. Én lemegyek bányászni. Várjál meg. Hol vagy? Már elmentél? Akkor várjál meg. Csak lementem bányászni. Itt vagyok mögötted, te hülye. Sorry ezért, amiért valószínűleg mentem. Nálad van ez a nem arra. Ja, itt mentél a mentő, vagy tűzoltó, vagy rendőr, vagy nem tudom. De idegesített, az biztos. Meg lehet, hogy titeket is fog, de... Ja, és itt egy csapda. Ebbe a Zoli már belement. Hallod? Mi? Szóval... Beleesett a Zoli szerintem. Majdnem... Ó, banyák, majdnem beleestem. Tényleg, belelökhetlek. Nem! Egy pervert hallott! Várja, megeszem a kenyerem. De nem áll, hadd egyek. Nem lehet. És akkor a vastömbünk is potyára. Na mindegy, mert ezzel... is ezzel... ennél van ennél a gyökérnél. Mert az volt, hogy nem mi Zoli barátunknak csináltunk egy csapdát, csak aztán nem tudjuk, hogy most belelépette, vagy nem. Biztos, hogy belement. Amilyen gyökér. Hol vagy? De itt van vas. Akkor is. Hol vagy? Várjál, följöttem Csákiért. Most már maradj ott. Mindjárt lemegyek. Még gyorsan megnézem a termést. De hát nem hiszem el! Ez a hülye gyerek állandóan összeugrálja, vagy te voltál? Mi? Egész hétvégén fenn se voltam. Ó, cukornád leszedve. Jó, a búzát majd leszedem. Gyere már le! Milyen kaja hiány volt már? Most már nagyon nincsen. Mindjárt megyek, várjál. Te kartapja, kenyér. Hallod? Azt ugye érzed, hogy így kiütötte el valaki a létrát. És hozzá már le 3 létrát. Sorry. Nem bírok így felmenni. Hülye vagy? Most ilyen úgy meglövöldösnélek. Nagyon leestem. Le is estem. Na, gyere! Ne üssél!
Nálam is van. Ez már diakard volt. Nálam is van nálam diakard. Nálam is van nálam. Az jó megaszoltam. De mi? Ilyen kis pöcslagok vannak. De ez mi? Nálam nincs. Rossz. Itt már mondjuk annyit ástunk, mint az állat. Már meg Csabus 99.990-10. Hát tuti nem tudod, hol vagyok. De nem már. Igen, ezzel a szerverrel van ilyen ban sokszor, hogy ilyen hülye off izét ír ki, aztán elbasz valahova. Írd basz, hogy home, bajnok. És akkor elmegyünk abba a bányába, ami eddig voltunk. Gyere. Menjünk el harcolni. Csukd be az ajtót maga után. De hogy harcoljunk? Ez olyan hülye. Ha nincs is éjjel? Ja tényleg, csináljunk éjjel. Ja. Kreatívba is lennénk, meg OP-k is lennénk, meg ez csak... Várjál! Hé! Várj már meg te! Hé! Eltűnt a luk! Mi a luk? Ülledre. Főleg, hogy még nem... Tudod, amit kifákjáztál, ahol volt az új izé, bánya. Az már erre Erre várj. lesz, erre. Anyád. Hol már erre? Hallod? Nem! De! Gyere vissza! Hol vagy? Nem találok. Valahol itt van. Meg vagyok. Ja. Hol? Itt vagy. De hol? Ezt éjjel kéne megkeresnem, akkor látjuk a fákjákat. Én a fákjákat már most is megtaláltam. Hol? Ott? Igen? De nem lehet, hogy kiléptünk és visszarakta azért? Nem. Mert emlékszel, mert itt volt direkt egy fákja, és itt kezdtünk el ásni. Nem. Én tudom, hogy egy na, egy ilyen fa volt, azt ott kezdtünk el ásni. Hát itt van egy fa, és itt van a fákja. Na, de viszont mindjárt várható majd egy vágás. De miért akarod megvágni? Azért miért 10 percre áll mindig a bendikem. Csak azért. És mindjárt 10 percre állunk. Jó, én visszajöttem a házba. Ha az is, akkor mi lesz a neve magának ennek a videónak? Hát majd eldöntjük. Ouch. Menjünk bányászni? Aha. Mennyi kell még a 10 perchez? 2. Belagoltam? Ez van. Orbitálisan jó. Én videóval nem lagolok. Nem tudom, ez a videó után lehet, hogy igazából lehet, hogy ennek vége. Az első rész, aztán jön a második. De csináljunk legalább 5 részt, nem? Ja, de szerintem ezek ilyen 10 percesek lesznek, nem lesz vágás. 10 percesek lesznek a videó, aztán csináljuk. Meg szerintem lehet, hogy ez a videó után nem egyből rakjuk fel, hanem Mester MC-re fölmegyünk még. De, bazd meg. Jó, igen, mindjárt vége a videónak. Ja, gyere, szerintem köszönjük el. Gyere, álljunk egy... Várjál, menjünk fel! Oké. Annyi, hogy belefér gyorsan. Miért érpésztél? Mert félrenyomtam, még egyet kellett volna felnyomni. Igen, egymás mellé. Erre, laggolok. Oké. Na. Sziasztok! Sziasztok!